Nyilván más szakmáról is el lehet mondani, de a mi szakmánk, a grafikus szakma elég sokat változott a 90-es évek eleje közepe óta, amikor megjelent Magyarországon a komputer, de hát én a 70-es évek közepén kezdtem el grafikával foglalkozni, plakátokat tervezni, amikor nemhogy nem volt még számítógép Magyarországon, de azt se tudtuk, hogy mi az, illetve hát fogalmunk se volt, hogy az hogyan hasznosulhat a képzőművészetekben, vagy az alkalmazott grafikában, ahogy a graphic designt akkoriban nevezték. Úgyhogy én az első plakátjaim, illetve hát az első 10-15 évben készült plakátjaim, amióta a pályán voltam, azok természetesen szabadkézi munkák voltak, illetve ez a dolog, hogy én rajzolom a plakátjaimat, ez azóta is megmaradt. Bizonyos kiegészítésekre természetesen használom a komputert, elég jól megtanultam komputerrel bánni, de korán sem lehet azt mondani, hogy nekem a munkáim azok komputeres grafikák lennének, akkor sem, hogyha olykor-olykor megjelenik a számítógép bennük. Amikor plakáttal kezdtem foglalkozni, vagy a plakát tulajdonságait kezdtem megérteni plakát grafikus diákként az Iparművészeti Főiskolán, akkor egy olyan tulajdonságát vettem észre, ami szerintem nagyon jellemző, de nagyon kevéssé használnak a plakáttervezők. Azt tudnélik, hogy amikor egy plakáttal találkozol az utcán, akkor először valahol nagyon távol látod meg, és hogyha érdekel a plakát, akkor közel mész és megnézed, hogy mi van azon a plakáton. Na most ezt, hogy távolról is jelentsen valamit a plakát, meg közelről jelentsen valamit, és ez a két dolog, ez esetleg két különböző jelentést hozzon, ezt szinte egyáltalán nem használta ki a plakátművészet. Én meg úgy gondoltam, hogy ez egy érdekes tulajdonság, amivel érdemes foglalkozni, úgyhogy plakátosként is, aztán rögtön mellette grafikusként, önálló grafikai lapokon, litográfiákon, részkarcokon is elkezdtem ezt a tulajdonságát kihasználni a plakátnak, hogy kettős jelentésű plakát, és akkor tájt, amikor én az első plakátjaimat csináltam, ez a dolog, ez elég érdekes volt, már úgy értem, hogy tartalmilag is, nem csak formailag, hogy egy képnek két jelentése van. El lehetett rejteni egy második jelentést a képekben, amelyeknek ugyan nem nagyon volt, vagy zömmel nem volt politikai jelentése, de mégis az a világ volt, amikor még a politikai jelentésre, vagy eldugott második jelentésre vadászó cenzorok korában éltünk, úgyhogy valamiféle pikantériát azért mégis tett ez a dolog a képekbe. És aztán, amikor a 80-as évek vége felé egyre több politikai motívum megjelent a képeimben, akkor talán ilyen előzményekre is gondolhattam, vagy ilyen kettősségek is motiválták azt, amivel én foglalkozni kezdtem. Hát az a plakát, az a 80-as évek végén született Tavárisi Konyec című plakát, amelyben ugyan nem használtam ezeket a korábban kitalált kettős jelentésű dolgokat, mégiscsak egy erős kettősség érződik rajta. Kettősség alatt itt azt értem, hogy a magam cizellált grafikai világában megjelenő munkák, amelyek akkortájt már viszonylag ismertek voltak, meg ez a viszonylag drasztikus plakát elem, hogy hátulról egy tarkú, ez eléggé ellentmondott egymásnak, tehát akár azt is mondhatnánk, hogy valamiféle kettősség jelent meg. Arról nem is beszélve, hogy voltak, akik észrevették, hogy ez megfordítható, ez a plakát, tehát valamelyest a,
valamelyest ez is az optikai illúziók világába vezetett el, de hát visszagondolva 20-valahány évvel később erre a plakátra, illetve hát erre a korra, talán úgy gondolunk rá most is, mintha ez csak az illúziók, az optikai illúziók kora lett volna, nem is vagyunk benne biztosak, hogy ez megtörtént-e velünk, vagy nem.